Hol vagyok? Hol vagyok? A sivatag. Egész éjjel futottam. Ezek szerint mégse álom volt, ami történt. Mindenki árváltozott körülöttem. Rohantam ki a városból. Utána a villanás, és a gombafelhő. Ezek ledobták az atomot. De kik? Hoztam magammal egy felkamerát, felrakom. És megpróbálom rögzíteni a lépéseimet, ha valaki megtalálja ezt a felvételt, akkor tudja, hogy mi történt velem. Azok szerint mindenki átváltozott. És úgy látom, nem csak egyedül vagyok a sivatagban. Kellene készítenem magamnak valami fegyvert. Mert így nem fogok túlnélni egy könnyen. És nem tudom, hogy mennyire fertőző ez a kór. És azt se tudom, hogy valaki életben maradt-e. De te, aki megtaláltad ezt a felvételt. Talán tudsz már többet. Lehet, hogy én is így lettem a sok közül. Gyerünk! Készítsünk magunknak valami felszerelést. Hogy próbáljuk meg túlélni. Először is kellene csinálnom egy hálózsákot. Oh! Itt egy roncs autó. Úgy látom, teljesen használhatatlan. Megpróbálom dokumentálni az összes mozzanatot, ami történik velem. Csinálok egy hálózsákot, leterítem ide. Úgy látom, onnan meg esőfelhők jönnek. Nem tudom, hogy ezekkel a... Mondjuk úgy, hogy zombik. Ezekkel a zombikkel mit tudok csinálni? Minden esetre csinálok egy hálózsákot magamnak. És azt ide leterítem. Kellene kiépítenem egy bázist, a városba nem merek bemenni. Itt egy madárfészek. Találtam egy tojást. A városba nem merek bemenni. Gondolom még többen vannak ezek a teremtmények. El is készült. Ide leterítem magamnak a fa alá. Remélem nem lesz az utolsó a nyughelyem. Ez mi? Aloe vera, talán valamire jó lesz. Kellene csinálnom magamnak egy szerszámot. Amivel szembe tudnék szállni ezek ellen. Meg ráadásul nem a kezemet verném szét folyamatosan. Keresek még egy követ. És megpróbálok összehozni egy kőbaltát. Hallottam egy régi mondást, ami arról szólt, hogy nem is tudom, ki mondta. Hogy a harmadik világháborút nem tudom, mivel fogják megvívni, de azt tudom, hogy a negyediket azt kövekkel és botokkal. Milyen igaz? Így könnyebben tudok alapanyagot gyűjteni. Még soha nem ültem ember, de meg kellene próbálnom, bár ezek már nem emberek. Rettenetesen agresszív. Élőlények. Remélem, hogy nem fogok olyan emberrel találkozni, akit ismertem. Valaha is.
Gyere! Sajnos a túlélés az megtanít egy-két dologra. Például arra, hogy ne legyél környörületes. Ez az. Nem gondoltam, hogy valahogy is ilyet kell tennem. Srácok, akik visszanézitek ezt a felvételt, úgy gondolom, hogy kellene csinálnom valami ruházatot. Igaz, hogy a sivatagban vagyok, de valószínűleg éjszaka hideg lesz. Készítek magamnak ruhákat. Nadrágot is, és egy cipőt is. Éjszakára valamilyen menedéket kellene készítenem magamnak, vagy pedig fel kellene másznom a fára. Lehet, hogy a fára mászást, lehet, hogy a fán kellene kialakítanom magamnak egy... Emlékszem, gyerekkoromban volt egy ilyen lakom. Fel is öltözök. Még édesapám csinálta. Mindig ott szoktam tölteni a szabadidőm. Úgy látom, hogy ezek a zombik távolra nem nagyon hallanak. A hallásuk nem túl jó. Kellene csinálnom ellenük valami jobb fegyvert. Mondjuk csinálok egy bunkós botot. Ezzel talán többet fogok elérni. Úgy látom, ott van egy autó. Megnézzük, hogy működőképes-e? Bár ott is zombik vannak. Mindenhol zombik vannak. Remélem, amikor nézed ezt a felvételt, akkor még nagyon sok van hátra. Úristen. Úgy érzem, kipróbáljuk a bunkos botunkat. Úgy. Ez sokkal hatékonyabb. Ez sokkal hatékonyabb, mint a kalapács. Kellene csinálnom egy olyan fegyvert, amelyikkel már távolról meg tudnám ezeket ölni. Kellene csinálnom egy íjat. Ezt viszont megjavítom. Most már van egy íjam is. Viszont nyílvesszőre is szükségem lenne. A nyílvesszőhöz viszont kellene követ szereznem. Ó, itt egy zsák szemét. Még jó, hogy ide dobta valaki. Ó, találtam még egy üveget. Hogyha esetleg találnék vizet, meg tudnám tölteni. Viszont kellene gyűjterem követ. Mi lenne, hogyha szétvernék egy ilyen nagyot? Viszont nagyon kell figyelnem, amikor dolgozok, hogy nehogy megtámadjon egy zombi. Hát sajnálom, hogy az embertársaimat így hívom. De igazából mondhatni, hogy zombik lettek. Régebben, amikor játszottam egy játékkal, számítógépes játékkal, ott voltak zombik. Meg voltak régen ilyen filmek is. És nem gondoltam volna, hogy egyszer valóban zombik ellen kell küzdenem. Ha, ironikus. Ki kellene próbálnom azt az íjat?
Júj! Ez pályhatott. Júj! Úristen. Lehet, hogy nem szép dolog. Lehet, hogy nem szép dolog azon viccelődnem, hogy embereket ölök, de ebben a szituációban én úgy érzem, hogy... Úgy érzem, ha túl komolyan veszem a dolgokat, ebbe fogok beleőrülni. Kellene még követ gyűjtenem, és csinálok még nyilvesszőt. Ha az éjszakát a fán töltöm, és jönnek körém a zombik. A zombik. Micsoda kifejezés. Ezen mindig meglepődöm, hogy a valóságban tényleg zombikat. Zombikkal kell találkoznom. Hogyha ezt már elmesélném a haveroknak. Bár valószínűleg, hogy soha nem fogom nekik elmesélni. Bár nem tudom, hogy vannak-e még túlélők. Elfogyott a nyilvessző. Hát akkor marad a bunkósbot. Úristen, hogy lehet, hogy ezek már ennyire szét vannak rohadva? Mire lenne szükségem a nyilvesszőhöz? Kell fa is, és kő is. Viszont kellene szereznem. Kellene csinálnom létrát, hogy fel tudjak jutni a fa tetejére. Azért már nem öreg vagyok én a famászáshoz. Viszont vágok ki egy nagyobb fát. Abból tudok csinálni létrát. Ó, megint tönkrement ez a kőbalta, meg kell javítanom. Hova süllyedtem? Remélem ebbe a fejkamerába nem fog kimerülni idő alatt az aksi. Ide szórják a szemetet, hát ez szörnyű. Jaj, srácok, hova fog... Au! Ez a kaktusz az erő... Szúros volt. Jobban kell figyelnem. Ott egy vatkan. Úristen! Úristen, ez megtámadott. Ó! Lett húsom. Lett húsom és bőröm. De már nem férek el. Ezt kidobom. Erre nincs szükségem. Van zsírom, bőröm és húsom. És van szenem is. Ó, mennyi cucc. Ebből nem tudok valamit csinálni? Úristen. Úristen, au! Vigyáznom kell, nehogy fertőzőek legyenek ezek. Még az idő, végén idővel zombi leszek. Valahogy fel kellene jutnom erre a fára. Túl magas nekem, hogy simán felmasszak rá. Nem tudok létrát kraftolni? Próbáljuk meg. Csináltam létrát.
Rá kellene szegeznem a fára. Nem nagyon tudom felszegezni ide. Ó, hogy mindig zaklatnak ezek a zombik. Ah. Csak a fején. Ajaj, nem leszek biztonságba. Nem leszek biztonságba. Úgy látom, ez nem lett egy jó megoldás ez a... Ez a létra. Mert nem tudom felfüggeszteni rendesen a fára. Úgyhogy ezzel csak bajok vannak most. Úgyhogy ki kell találnom valami egész más dolgot. Mondjuk csinálhatnék valami mást. Mondjuk csinálhatnék fából kockákat. És akkor azt egymásra pakolva. Meg tudnám oldani. Hogy fel tudjak rajt menni? Ígyni. És el tudom készíteni a falakomat. Falak. Nagyszerű. Kell készítenem még létre. Csak nehogy leessek és kitörjem a lábam. Viszont fönt ki tudnék képezni magamnak egy olyat, mint amit édesapám csinált annó. Egy rendes kis faházat. Több alapanyag kell, és meg kell próbálkoznom ezzel. Kell még létre is. És kell még fa. Gyűjtögetek, az éjszakát nem szeretném itt lent tölteni. Megyek, vágok fát. Úgy érzem, jó lesz, hogyha dokumentálom az én kis életemet, akármeddig is tart. Bár nem tudom, hogy valaki fogja egyáltalán olvasni. Vagyis nézni, olvasni. Meg fogja nézni ezt a videót. Minél több fakel, srácok. Hát, nektek beszélek, igazából nincs kihez szólnom. Hozzátok beszélek, aki ezt a videót megnézi majd. Ó, egy autó. Igaz, működőképes, de talán... Működőképtelen, de talán találok benne valamit. Ó! Találtam nyilvesszőket. Legalább annyival kevesebbet kell csinálnom. Viszont még mindig kevés a fám, úgyhogy kellene szereznem egy nagyobb adagot. Ott is egy autó. Lehet, hogy valakik úgy menekültek autóval. Ez is használhatatlan. Ó, tiszta vér az egész. Pisztolylőszer. De nincs pisztolyom, mit csináljak vele? Egy igazi kis túlélő lettem. Régebben voltak ilyen játékok. Emlékszem, számítógépes játékok. Egyszer még videóztam is hasonlóból. 2019-ben lehetett. Ki gondolta volna, hogy a valóságban is így kell. Így kell túlélnem. Megcsinálom a kis faházamat, és ott talán túl tudok élni.
Az én icipici poházam, megint tönkrement a boltam. Valahogy jobb minőségű boltákat kellene csinálnom. Vagyis szerszámokat, és akkor nem mennének ilyen hamar tönkre, gondolom. Úgyni. Bár nem tudom, hogy a zombik tudnak-e létrára mászni. Na hát az úgy nem lenne jó. Az úgy nem lenne jó. Fel a fára, mint a mókus. Remélem szereztem már elég fát. Erre az ágra meg tudnám csinálni az én kicsi lakomat. Az én kis lakomat. Nem is kellene nagy, csak férjen el a hálózsákom. Hogy ne a földön kelljen ezek között a zombik között élnem. Hát, ide felugrok. Nagyon jó. Másszak magasabbra? Igazából nem is lenne szükséges. Úgy gondolom, hogy ez így jó lesz. Nem tudnék valamilyen fa lapokat készíteni? Azon gondolok az ám. Nézzük csak, nézzük csak. Nézzük csak, nézzük csak, nézzük csak. Nézzük csak, nézzük csak, nézzük csak. Ó, ez talán jó lenne. Csinálok két darabot, megnézzük. Nem tudok csinálni. Nem tudok csinálni. Ezt kézzel nem tudom megoldani. Azon gondolkodám. Hogy mit kellene csinálnom ide? Hát? Nem kellene leesnem először is. Az lenne a legfontosabb dolog. Hogy? De mégse a gyágon akarok létezni. Úgyhogy. Ezt a létrát innen lekalapálom. Jó, rászegeztem, nem tudom letenni. És akkor... Így. Nem szakad le alatta az ág? Nagyon bízok benne. Kell még csinálnom ilyen keretet. Az ágakon fent, mint a mókus. Itt szerintem teljesen jól el leszek én. Nincs szükségem másra, mint egy kis fa ágra. Ugrálok a fa ágakon, mint valami mókus. Az lenne jó, hogyha fel tudnék jönni úgy, hogy, jaj, nem akarok leesni. Rendben, nagyon jó lett. Kicsit bedeszkázom.
Nagyszerű. Félek. Viszont le kell ugranom, mert most levettem a létrávat. Az nem volt egy olyan jó ötlet. Nagyszerű. Itt fogom tölteni az éjszakát. Csak az lesz a probléma, hogy kitöri a lábát. Júj! Nem törtem ki a lábam, hál' Isten. Na, viszont ezeket a létrákat nagyon nem jó helyre raktam. Félek, hogy feljönnek. Vajon feljönnek-e, vagy nem jönnek fel a létrán? Ez nagy kérdés. Viszont van egy ötletem. Bereszkázom ezeket is. Először is. Tartósabb legyen. És létrát fogok készíteni. Még több létrát. Mindjárt esteledik. De én úgy érzem, hogy egész jól haladok. Viszont kellene készítenem egy tábortüzet is. És meg tudnám talán sütni a húsokat? Viszont kell még. Kell nekem még fa. És ez megint tönkre ment. Valahogy ki kell találnom, hogy jobb minőségű szerszámokat is készíthessek. Fel a fára, fel a fára! Ki kellene vágnom egy nagyobb fát. Abból talán ki tudok nyerni még több. Még több alapanyagot. Itt egy nagy fa. Kivágom ezt a nagyfát. Ott van, ott egy város. Ott van egy város. Kivágom ezt a hatalmas fát, lesz bőven alapanyagom. Valahogy ki kell találnom, hogy a zombik ne tudjanak feljönni utánam. Gyerünk! Nagyon sok cuccot nem tudok egyszerre vinni, azt veszem észre. Itt is a szemét, mindenhova szemetet szórtak ki. Nem is baj az emberiségnek, hogy egy kicsit megleckésztette a természet. Nem véletlenül történt ez a dolog valószínűleg. Nem. Valamit ki kell erre találnom. Ez így nekem nem jó megoldás. A legalsó kettőre nem kellene raknom létrát. A legalsó 2 méterre, és ott már talán akkor nem érik el a zombik. Hanem kitalálok egy olyat, hogy ide rakok egy fakockát. És innen én el tudom érni a létrát, ugrással. Talán ők nem ugranak fel. Bízom benne.
Szuper. Jó, már is nyugodtabb vagyok. Viszont le kell terítenem a hálózsákomat. Mondjuk ide terítem. Kellene csinálnom egy tábortüzet, és megpróbálnám megsütni a húsokat. De jó. Rendben. Tudok rakni bele. Ó, nem tudok rakni, mivel kellene valamilyen edény. Hát mindegy. Egyelőre akkor ennyi. Van egy fákjám. Azt lerakom ide. Ó, elejtettem a fákját. Rendben. Itt úgy érzem, hogy túl tudnék élni. Vicit zavarúak a lombok, de talán így a zombik se látnak meg. Na jó van, megállítom a felvételt. Megnézem, hogy mennyit bír még az akkumulátor. És akkor innen folytatom. Sziasztok!